Korábban kizárólag humán erőforrás igénybevételről oldottuk meg a takarítást, de azt gondoljuk, hogy nagyon innovatívak vagyunk, és mindig a fejlődés legmagasabb csúcsait keresünk. Robotokat használunk már a sebészetben is, van egy Da Vinci robotunk, ahol a lehető legmodernebb lehetőséggel biztosítjuk a pácienseink, illetve a sebészeink részére, hogy nálunk operáljanak. Ehhez kerestünk egy olyan innovatív technológiát, amivel nem csak a sebészetben, a robotsebészetben tudunk élenjárók lenni, hanem ehhez fel kell zárkózni a takarításnak is. Őszintén mondom, először kicsit idegenbe fogadták, de aztán előbb-utóbb hozzászoktak a kollégák mindenképpen, de a páciensek is elfogadták. Azt gondolom, hogy ez a fajta technológia az otthonainkban is ott van. Ha ott nem idegen, akkor itt is előbb-utóbb el fogják fogadni, de ennek az eredménye pedig az, hogy egy tisztább, élhetőbb környezetben tudunk minden nap lenni. Tehát aki egy picikét nyitott az újdonságokra, annak bátran ajánlom, hogy próbálkozzon, nem fogja megbánni. A Gaussium gépek jelenleg a világpiacvezető takarító robotjai, és ebből kifolyólag nem kérdés, hogy mi is emellett raktuk le a voksunkat. A vevőink szoktak kiemelni tudás, aztán a 3D-s feltérképezés, az AI általi szoftveres navigáció az, ami azt biztosítja például, hogy a gépeket bármikor, bárhol, bármilyen körülmények között használhatjuk. A robotok többféle konstrukcióban elérhető, olyan jövőbe fektet be az a vevő, aki ezeket vásárolja, ami egy biztos, kiszámítható jó befektetés, és ebből kifolyólag a bankok is mögé állnak finanszírozásban.